Hello mindenkinek, én Sisli vagyok, és ja, videó lesz. Uh, Figyelj, legyen ez. Ezzel fogunk játszani, Digging Hours, még nem játszottam vele. Nem érdekel. Persze, futtatás mindenképpen. Biztonságos biztos. Na szóval, ez a horror játékkal fogunk játszani. Nem játszottam még vele. Látjátok? Halkítunk, ne hangos. Így körülbelül jó lesz. Stargame. Jó, de jó pixeles ez a kerék. Így az PS1-es grafikával. Nézzenek oda! Jobba. Nagyon befostam. Annyira, hogy nem szó szerint, de nagyon megijedtem méghozzá. Akkor átüvöltöttem, hogy az OBS levágta a hangomat. Nem tudom, hogy utána visszajötte. Lehet. Mi az a persze? Picsája, sensitivity, húzd lentebb. Jó napot! Azon nincsen név. Mi a szútyök? Vigyázz, már mérek rá. Jó napot! Megyünk. Milyen arca van a csávónak? So where are we going? To an old farmhouse. We've got some work to do there. Bruh, ez hang. Look, don't judge me for this. Remember those two guys. Yeah, those two. They've been visiting me in my dreams. I might be cursed. We need to dig them up and burn them. De ez a hang, én ezt nem bírom. Ha már valakit felválasz arra, hogy szinkron csináljon egy karakterhez, bazd meg, akkor legalább valami normálisat. Jó, figyelj, elmegy. You heard me. I read it in some book a few days ago. This is the only way. We've got to help. Just ask the guy for permission to dig on his property. You have my word. Oké, figyelj. Szinkron? Na figyelj, szerintem ő se angol, tehát hogy nem úgy beszélt, mint egy angol ember. Mint egy amerikai. Nem tudom, milyen akcentusa volt, biztos jó. Szóval bemegyek. No trespassing. Nem érde? Persze. Nekünk meg van engedve. Mi van odaírva? Ketchup order finally came. Some ketchup delivery? Így van. Ketchup. Eske! Nyitja ki. Te itt How can I vagy. help you? De akkor ennek már legalább miért nem csinál? Nekem legalább miért nem csináltak már akkor szinkron? Who are you? Government? Get off my property. Just go away. All right, do whatever you want. But can you move those two bags over there? It would mean a lot to me. Hová? Hová?
Menj már, beakadok a semmibe. Jugalikó. De hogy ide kell jönni, és szartam fölöslegesen kört. Na, menj már! Mindegy. Ide, megyünk. Jó, ide erős vagyok. Várjál. Persze. Ne dudáljál, van engedély. Hagyj fel. Itt is nekem mit kéne csinálni? És komolyan nekem így gyűjtögetni kell. De legalább megmondhattad volna, hogy ez lesz a dolgom. Ne nekem kelljen kitalálni. Szégyeld el magad. Anyukád mit gondolna rólad? Te bocskosság ki az. Hol van a másik? Ne itt. Ágyfasz kapok ettől szutyogtól, na mennyi? Elhúzod az időbet? Nézd meg, mit csinálsz. Ugye én meg te lesz a következő halott. Szépen. I'm pretty sure I'll park at the crossroads. You'll go straight down the road. There should be an unmarked grave there. I'll dig up the other guy. We'll meet back at the car. Don't make too much noise. When you're finished, put the remains in your bag. Take care. Jó, tehát fel kell ásnom. Azt mondta, hogy egy nem jelölt nem jelölt sír. Akkor beszaladunk erre, biztos erre van. Szerintem az az. Szedjed! Mi a szutyok? Szarvas. Remélem nem döglött meg a bátyja. Menj már. Bátya, hol van? Hol jövök? Ja. Mi az, hogy csak történt vele? Itt az egyik kulcs. Anyád picsája. Ez a csávó megölte, akinek a földjén ásunk.
De honnan lehet itt lószor sincsen? Szóval megnézzük, hogy hol vannak a kulcs. Mi az anyámat érzel, bátyja? De komolyan? Nem értek. Jó, hogy te ott spónolsz, jó. Itt bent esetleg nincs egy retkes kulcs. Kibaszott rituálé, basz meg. De nincsen a sarokba, hát akkor... És van a második kulcs. Kell nekem az is. Nem. Itt kicsúkoltam. Anyád picsája. Haverom ellenes. Alright, man. És a kibaszott barátom. És ennyi volt. Ennyi. Te miért ásod te? Elkezdeni félni, hogy szuper. Hagyjál békén. Hát akkor köszönöm szépen ezt a videót. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Ez rövid volt. Nagyon. Akkor sisli voltam. Tetszett a videó, lájkold. Iratkozz fel. És szevasztok. Sem volt annyi ijesztő, mint a más.